Mai témánk? Nevedd magad komolyan. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Ezt a témát Kónó hozta, de igazából egy videó alatti komment adta az ötletet, hogy beszéljünk erről, mert hogy? Ja igen, volt ez a múltkori videó, tudjátok, a megvilágosodás egyszer egy, amin hát nagyon lelkesen a végén mondtam, hogy tiszta hülyék vagytok, hogy miért ragaszkodtok még mindig a sok játszmához. Nem tudom pontosan, hogy volt, de azt nagy átéléssel mondtam, de szeretettel és játékosan, és akkor ez ilyen nagyon mélyen, szerintem úgy mély volt. És ezt láttam, hogy a kedves kommentelőnek ez így átment, hogy amiért nagyon hálás vagyok, hogy ő ezt így tényleg megértette, hogy pontosan mit szeretnék, úgyhogy köszi szépen. És utána pedig szokásomhoz híven egyből elvicceltem a helyzetet. És ezt tudom, hogy sokakat idegesít, és ugye mindenféle be lehet látni, hogy ezt miért csinálom. És valójában ez nagyon fontos, hogy megértsd, hogy ezt próbálom ezzel üzenni, hogy ne vedd komolyan ezeket a dolgokat. És itt azt ne vedd komolyan, hogy az emberek nagyon komolyan veszik az életet, meg nagyon komolyan veszik ezt tök mindegy a spirituális dolgokban, meg a vallásban, meg az életben. Mindenki megvan, hogy mit vesz komolyan. Tehát ugye te komolyan veszed, hogy múltkor is volt egy ilyen komment, hogy elkezdtem magyarázni, hogy az átmán kiemelkedett a nem tudom miből, és akkor felsorolta az indiai kultúrában tanított ilyen ősi tanokat, és látszott, hogy ő nagyon komolyan veszi ezt. Nagyon-nagyon komolyan veszi, és ez így van. És ezt szeretném megmutatni, hogy ne vedd magad komolyan, mert ezek a dolgok csak azért jelentenek valamit, mert te annak érzed, hogy számodra jelentenek valamit, de amúgy nem azok. Tehát, hogy minden dolog csak azért fontos, mert te számodra fontos, de egyébként nem az. És ezt megérteni az ember azt várja, mint hogyha létezne rajta kívül egy nagyon szent és fontos dolog, az Isten, a nem tudom mi, az angyalok, vagy valami a magasztos ősi csodák, ezek nagyon sérthetetlenek, szentek, amikhez mind nem szabad hozzányúlni, ezek úgy tökéletesek, és a többi is. És ugye, hogy ezeket valaki megsérti, akkor meg kell égetni mágián, börtönbe kell zárni, stb. És ezt próbálom elmondani, hogy a világegyetemben nem létezik ilyen. A lélek szabadsága van, a lélek csodája az, hogy létezem. A lélek játéka, a tudatosság játéka van csak, hogy létezem, játszok, létezem, játszom a létezéssel, és megtapasztalom azt, hogy bármit játszhatok a létezéssel, és ez a csoda, és ezt próbálom nektek megmutatni, hogy te bármit játszhatsz a létezéssel. Lehetsz egy ilyen pólóba öltözött hülye gyerek, a YouTube-on lehet szent tanító, hosszú szakállal és szent köpennyel, és igazándiból egyik sem fontos, egyik sem számít, kivéve a jó kávét. Ja, ez most mindjárt megigazítom. Azon gondolkodtam, hogy vajon csináltunk-e már ilyen videót, hogy az agy és a lélek harca. Nem, de hát szerintem a múltkoriban is erről beszéltünk. Már igen, folyamatosan erről beszélünk. Az agyunk az tök máshogy működik, mint a lelkünk. Az agyunk kategorizál, az agyunk címkéz, szeletekre szedi az életet, hogy megértse, feldolgozza. És igen, viszont egy fontos hogy az agy a lélek része. Tehát, hogy a léleknek szüksége van erre, hogy ezt a nézőpontot is meglássa. Tehát ezért nem szabad kidobni az agyat, nem szabad kidobni a kategorizálást, a címkézést, a múltam, meg a jövőn való aggódás, mert ez is a tapasztalás része. A probléma, ami nem probléma, az az, hogy te csak az agyadban létezel. És ugye elfelejted, hogy nem csak az agyad vagy, vagy nem csak a tested, vagy nem csak a személyiséged vagy. Van egy nagy egész, most így fogalmazok, abból az agyunk, tapasztalunk az életben dolgokat, és az agyunk felfog szeleteket belőle. És amikor valaki azt mondja, hogy neki az indiai vallás lesz nagyon fontos, abba talál meg valami kapaszkodót, ahhoz tud kapcsolódni, akkor abban fog elmélyülni, és azt fogja komolyan venni. És azt fogja őt meghatározni, mert ez a biztonságérzeted. De erről is már sokszor beszélgettünk szerintem, hogyha
a nagy egészben nincs biztonságérzetünk, viszont kis szeletekben van biztonságérzetünk. De ez csak az agy. Csak az agy. Igen. De megint ez, hogy ha te belemész ebbe a dologba, hogy komolyan veszel valamit, hogy valami az úgy van, az szent és sérthetetlen, akkor biztos, hogy fogsz találni olyat, ami ezzel szembe megy. És mi történik ilyenkor? Harc alakul ki, hiszen az, ami a te szent és sérthetetlen dolgodhoz képest más, azzal te azt fogod érezni, hogy téged az, amiben te szentül hiszel, az ugye tönkretesz, elpusztítja azt, ami számodra szent, az én identitásodat teszi tönkre. És ezért mondom, hogy ne vedd magad komolyan, mert amikor te komolyan veszed magad, akkor belemész a harcba, önkéntelenül is frusztrációt, szenvedést fogsz teremteni önmagad számára. És lehet, hogy te azon a piedesztán leszel, hogy neked van igazad, és a te vallásod, a te hitrendszered, a te meggyőződésed az jó, a többi meg mint hülye, de ezzel valójában pont az történik, hogy magadat elképesztő módon beszűkíted a valóság egy szűk szeletébe. Ezért, amikor te nem veszed magad komolyan, és komolyan veszed azt, hogy nem veszed magad komolyan. Tudod magad komolyan venni, de azt mindig el tudod engedni. Tehát ez a titok, hogy komolyan tudod venni magad bizonyos dolgokban, de minden pillanatban képes vagy azt nem komolyan venni. Ez a kettősség, ez a titok, hogy a lélek minden is egyszer, ez azt jelenti, hogy ugyanaz, és annak az ellentéte is egyszerre. Ez nagyon fontos. Tehát, amikor én itt ittam a kávémból, amit készítettem neked, elképesztő finom kávét csináltam ma reggel, és például, hogyha most így útközben beálltál volna a mallba, és kértél volna ott a kúton egy kávét, az szerintem egy ihatatlan szenny. Na de ott van millió és millió, vagy milliárd ember, aki ezt a számomra ihatatlan szennyet issza. És neki meg mondjuk finom. Neki meg finom, szereti. Hogy ha én azt mondanám, hogy most mindenkit át akarnék téríteni, hogy így a specialty kávét, és tehát, hogy értelmetlen ez a dolog. És hogy ez a titka, hogy te tökéletesen jól el vagy a saját világodban, és tudod, hogy ez a világ, amiben te el vagy, ez csak egy éppen aktuális nézőpontod, nem veszed komolyan. De el vagy a világodban, és specialty kávét iszol, és a kis VDT-mel, a csomómentesítőmmel mindig átkavarom, rárakom a szűrőt, a pukszűrőt, beállítom a hőmérsékletet, a szemcseméletet, szóval el vagyok ezzel. De hogy ez az enyém, és mármint, hogy nem az enyém, ez csak egy része az enyémnek. És ott a világ, aki megissza a nem tudom milyen gagyi kávét, az olasz pörkölésű ihatatlan szutykot, csak trollkodok. Ugye ez megint az volt, hogy megértsétek azt, hogy ez nem egy ihatatlan szutyok. Számomra az, de más számára meg nem. Igen. És ez megengedjük, hogy mind a kettő legyen. Nem alakul ki harc. És nincs ebben szenvedés, nincs ebben semmiféle küzdelem. De hogy te nem veszed magad komolyan, de mégis komolyan veszed magad. Mégis éled azt, amit te vagy, de nem ragaszkodsz hozzá. És elárulok egy titkot, amiért tudom, most le fogtok iratkozni, és meg fogtok csalódni bennem, és egy világ fog bennetek összedőlni, de el kell árulnom, és pontosan ezt nagyon őszintén elárulom, hogy néha egy barátomnál szoktam inni kapszulás kávét. És egyszer a múltkor a reptéren ittam Freynél kávét. Szóval eladtam a lelkem. Szóval, de ezt most csak viccelek, remélem értitek, hogy komolyan veszem magam, folyamatosan szarozom a kávét, de ez csak egy játék. Igényes vagyok a kávéra, de van, amikor iszom a kapszulás kávét, mert egyébként meg miért ne innám meg a kapszulás kávét, nem tudom, miért szoktam inni kapszulás kávét, egyébként tényleg a koffein miatt, amikor este 8-kor kezdünk el játszani, akkor is fáradt vagyok, akkor tényleg iszok a koffein miatt a barátom egy kapszulás kávét. De hogy meg tudom inni, nem esik probléma, de nem ragaszkodom hozzá. Ez ugyanúgy, hogy imádom például a fine diningot, de meg tudok enni egy zsemlét is, mert jól esik. Tehát ez csak miért mondom ezeket a példákat? Mindjárt, Nóri. Jó. Hogy tehát ne vedd magad komolyan. Ez egy játék, minden csak egy játék. De ezt újra és újra elmondom, hogy amikor benne vagy egy élethelyzetben, akkor te éppen benne vagy egy szerepben. Az adott pillanatban az a szerepet vedd komolyan, a következő pillanatban már nem fog számítani, hogy te ki voltál az előző pillanatban. Az jutott eszembe ehhez kapcsolódóan, hogy amikor azt gondoljuk, hogy minden a mi dolgunk, és
azzal foglalkozunk, akkor mindent nagyon komolyá teszünk. Még hogyha nem is a mi dolgunk az, ami történik, hanem ahhoz nekünk nincs közünk, akkor ez a könnyedség, ez akkor meg tud jelenni az életünkben egyébként. Vagy pont nem. Mondok egy példát, hiszen igen. Gondolj bele, és ezt is el akartam mondani ebben a videóban, hogy az emberiség, ahogy ugye Yuval Harari ezt nagyon jól kifejti, csak is azért tudott fönnmaradni, mert kitalál egy történetet, amit mindenki elhisz. Ott van a kedvenc példám, a bankrendszer. Hogy a bankrendszer, a bank mint olyan nem létezik. Csak azért létezik, mert emberek azt hiszik, hogy van egy bank. Gondolj bele, hogy te bemész a bankba, ott ül egy alkalmazott, aki azt mondja, hogy hát nem adhatok neked hitelt, mert itt az van a papíron, hogy itt nem adhatok, és nagyon komolyan veszi magát. Vagy ott van egy postás. Nagyon komolyan tudják venni magukat a postások. Hát ezt nem lehet feladni, ezt nem lehet. Tehát simán meg lehet, mert elhiszi, hogy az a történet, amit ott ki van találva, hogy a bankban csak így működhetnek a dolgok, ezt mindenki elhiszi, és ő teljesen abba a programba az alkalmazott, azt a munkát, azt a kollektív programot ő elhiszi, hogy már pedig ő nem adhat neked hitelt. Miért ne adhatna hitelt? Mert van egy szabály a bankban, de nincs mögötte egy ember, hanem ugye emberek egy csoportja hozták azt a szabályt, hogy mondjuk meghatározták, hogy 5,4% és nem 5,3% a hitel, most mondtam valamit, de egyébként ez bármikor megváltoztatható lenne, csak ugye emberek egy csoportja hozzá, azt játszuk, hogy ők hozzák ezeket a számokat, vagy döntéseket, és mégis emberek egy másiknél nagyobb csoportja pedig elhiszik ezeket a szabályokat, de egyébként nem kellene, hiszen miért ne lehetne másképp működtetni a világot, de elhisszük, hogy vannak ezek a szabályok, és ez az emberiség titka, ezért tudtunk nagy dolgokat létrehozni, hiszen azt mondjuk, hogy oké, építsünk egy katedrális, és akkor emberek oda mennek, és elkezdik a követ faragni. Miért? Hogy majd ebből egy katedrális lesz, és majd jó lesz neked, hogy ezt épített, kapsz érte pénzt. Szóval, hogy ez csak erre gondoltam, hogy amit mondtál, hogy emberek nagyon komolyan tudják venni magukat, amikor röhelyesek és nevetségesek egyébként, hogy komolyan veszik a munkájukat. Hogy ezért tart itt az emberiség ezekkel a beszűkülő dolgokkal, mert az emberek túl komolyan veszik magukat. Erre próbáltam ezzel utalni. Közben az jutott eszembe, közben meg hogy az ellenpélda. Igen, hogy mindeközben a szabályok még nagyon fontosak, mert hogyha nem lenne, akkor mondjuk nem tudnánk felépíteni Pontosan. egy házat, mert szembe mennénk a fizika törvényével. Igen, meg milyen szarházat építenénk. Hát igen, meg összedőlne, meg nem tudom, meg ferde lenne. És próbálj meg tanítani szabályok nélkül egy osztályba. Ezt nem lehet. Szóval ebben az egészben az a lényeg, hogy a szabályok vannak, amik így működtetik az világot igazából, és ehhez alkalmazkodunk. És ezek nagyon jó, hogy vannak. Igen, ebben vagyunk, és akkor vannak ilyen univerzális szabályok, vannak ilyen kisebb-kisebb szabályok, a családi szintre lemegyünk, otthon is vannak szabályok, hiszen azáltal működik, és kiszámítható. És itt ez a lényeg, hogy vajon az a szabály, amivel te működtetsz, az adott helyzetben ez egy közös megegyezés, egy közös jó összedolgozás miatt fakad, vagy valamilyen külső erő. Tehát amikor én azt mondtam 15 évvel ezelőtt a gyerekemnek, hogy addig nem állsz fel, amíg meg nem eszed a levest, az egy bűdületes baromság volt, egy szabály, amit én ugye a szüleimtől hallottam, aminek semmi értelme nincs. Semmi. De ott ugye ez egy szabály volt, és akkor honnan tudjuk, hogy melyik szabály az, ami szolgál minket, és melyik szabály, ami nem szolgál bennünk. Na, pont ez a lényege a földi létezésnek, hogy ezt megtapasztald. De ha te észben tartod ezt az egyetlen egy dolgot, és erre emlékszel, ami nekednek ez a videónak a címe, hogy ne vedd komolyan magad, és erre mindig emlékezz, és ott állsz apaként, vagy anyaként, és kimondod a gyerekednek, hogy már pedig kisfiam, addig nem állsz fel, meg nem etted, akkor jusson eszedbe, hogy nem veszem magam komolyan, hogy most mit, tehát hogy számít ez, tehát hogy számít, hogy ezt mondom, vagy nem számít, és ott az adott pillanatban érezni fogod, hogy ez a szabály, ez a komolyan veszem magamat, ez ott nem, vagy igen, és érezni fogod. És akkor rá fogsz arra jönni, hogy a szabályaidnak a 90%-a a baromság, amíg csak feleslegesen. És lesz olyan szabály, ami nyilván támogat titeket az együttélésben. Például, amikor mondjuk, nem tudom, iskolába viszed a gyerekedet, mert tényleg ott tanulja, meg jelenleg nincs más módja, vagy van más módja, mondjuk de... 8-ra be kell érni. Érted? Igen, 8-ra be kell érni. Nehéz úgy, én próbáltam úgy tanítani, hogy a gyerekek 8 óra 20 és 8 óra 40 között érkeztek meg, lehetetlen. Tehát nagyon nehéz úgy tanítani, hogy 5 percenként beszállingoznak a gyerekek. Tehát, hogy nem lehet tanítani, nem lehet odafigyelni. Tehát,
vannak olyan szabályok, amik támogatnak, és vannak olyanok nem. De a neved magad komolyan, ez pont az, hogy te amikor megtalálod azt a szabályt, hogy ami támogat, és most nagyon figyelj, az adott pillanatban támogat. És hogyha nem veszed magad komolyan, rájössz, hogy lehet, hogy másnap ezt a szabályt meg kell tanulnod lazábban, vagy máshogy venni. Ezt egyébként, aki tanár, és azt most bocsánat, hogy ez a példával vagyok, ott megtapasztalod ezt nap, mint nap, mert ugye gyerekek teljesen máshogy működnek, és ő meg kell tanulnod alkalmazkodni, hogy az a szabály, amit te kitaláltál tegnap, és tegnap működött, az ma már nem fog működni, ezt minden tanár tudja. És remélem, hogy minden tanár tudja. Van egy tanár, aki nem tudja, és ugye ragaszkodik a baromsághoz másnap is, amikor nem. Most ez csak egy példa volt, de ez ugyanúgy ott van mindig a munkahelyen, mindenhol ott van a párkapcsolatban, stb. Hogy ezt próbálom elmondani, hogy nincs egy olyan nagy, univerzális szabály, ami mindig, minden körülmények között ezt be kell mindig tartani. És pont ez a lényege a játéknak, a szabadságnak, hogy megtaláld azt, hogy amikor te jelenlétben vagy, amikor önmagad vagy, akkor mindig egy változó szabályrendszerben vagy, ami mindig szabályrendszer, de mindig változik, és nem veszed komolyan, hogy holnap is neked olyannak kell lenned. Ez ugye nincs egy állandó identitásod, nem az leszel holnap, aki tegnap voltál, ez ugye az emberi elme, ahonnan indultál, Nóri, hogy ezt nem szereti. De valójában ez a létezés, hogy nem veszed magad komolyan. Nagyon régen találtam egyszer egy meditációt, amiben, mert most nincs meg az összes mondat, amit így mondani kell, de egy mondat volt benne, hogy könnyedén szeretnék élni. Ez a neved magad komolyan, ez párosítható ezzel, hogy könnyedén élsz? Egy szinten igen, de az emberek csak nem akarnak rosszat az életükbe, és azért akarnak könnyedén élni, tehát ott van ez a menekülők önben. Tehát a félelem attól, hogy problémáim legyenek, és azért akarnak könnyedén élni, hogy legyen pénzük, párkapcsolatuk, minden rendben legyen. Ha ezt kivesszük belőle, ezt a biztos, hogy ott van minden emberben lószár, akkor ott van a könnyedén élni, és az azt jelenti, hogy szabad vagyok, és szabadon ragaszkodom, nem veszem magam komolyan. Tehát ez valójában azt jelenteni, aki bölcs. Igen. Könnyedén élni. Ezt próbálom elmondani, ugye nem tudom nektek megmutatni, mert ugye nem láttok bele a lelkembe, de hogyha velem töltenél egy napot, akkor garantálom neked, hogy azt látnád, hogy könnyedén élek, ugyanakkor lehet, hogy egy csomó mindent azt mondanám mondjuk, hogy például pont tervezem azt, hogy nyitok itthon egy ilyen kis belső, kis titkos kávézót, ahol ilyen csak ismerősök jöhetnek, de hogy jöhetnek kávézni. Például hoznék egy ilyen szabályt, hogy aki aznap dohányzott, az nem jöhet. És akkor már ugye, de kúnó, de izé, vagy nem, figyelj, én nem bírom a cigifüstöt, tehát bejössz, én érzem rajtad, hogy dohányozz. Tehát nem bírom, egyszerűen nem, és én nem akarom, hogy itt büdös legyen az én kis otthonomba. Szóval, hogy látod, ez egy szabályrendszer, hogy aki, ugye az elvonulások is mindig szoktam mondani, hogy kimennek dohányozni a szünetbe, akkor várjanak már egy percet, amíg kiszelőzik belőlük, mert bejönnek, és árad belőlük az a büdös. És az én érzékszerveimet, az én kifinomult érzékszerveimet nagyon zavar. Nem azért, mert rossz, hanem azért, mert büdös. Tehát ugye most beleköthetnél ugye egy csomó mindenbe, hogy ezt mondom, hogy nem vagyok elfogadó, nem tudom, figyelj, nem, kész, nem, szorika. Igen, de itt ezt hozzáteszem, amikor valaki elmegy, akkor ő vállalja ezeket a szabályokat, hogy ő ebbe bele tud-e helyezkedni, vagy nem. Jó ez neki, egy más vagy kérdés, nem. Persze, de hogy csak ezzel azt próbáltam mondani, hogy nekem is vannak idióta szabályaim, amikhez én ragaszkodom, de én ezzel teljesen jól meg vagyok, és ez az, hogy nem veszed magad komolyan, hogy te olyan szabályt hozol, hogy nem jöhet be dohányos a lakásodba. Tehát, hogy nem, igenis nem jöhet be. Ki szoktam küldeni őket az utcára dohányozni, volt már ilyen. Tehát, hogy nem, a kertemben ne dohányozzál. Tehát ez őrültség, baromság, de én nem veszem magam komolyan, hogy ilyen szabályt hozok, és hogy ehhez ragaszkodom, de ezt nem veszem magam komolyan. És van egy kedves barátom, aki meg néha dohányzik, de ő nem büdös. Hát most már vannak olyanok, amitől nem lesznek büdösek. Igen, de az még rosszabb. Igen, de nem, szóval elkezdesz ebbe belemenni, ezt próbálom mondani, elkezdesz belemenni, akkor 1000 és 1000 sebből vérzik az egész, és bele tudsz kötni mindenbe, és le tudsz hülyézni, vagy egyet tudsz, tök mindegy. Ezt próbálom megérteni, hogy ne vedd magad komolyan, nem számít, hogy most dohányoznak-e nálad, vagy nem. Nálam nem számít az, hogy nem dohányoznak. Ja. Jó kis utazás ez is egyébként, igen. Jó, ezt direkt azért meséltem el, hogy bemutassam, hogy én is hülye vagyok, hogy én is idióta vagyok, hogy vannak baromságok, amik itt ez a testtel, meg itt minden az együtt járnak. Ne vedd magad komolyan. Tehát lehetsz úgy szabad, megvilágosodott, hogy idióta vagy. Tudod, mi jutott eszembe, hogy
Nagyon sok idősebb embernél látom ezt, hogy a saját felállított szabályaik zárják őket a saját börtönükbe. Elképesztő, igen. És hogy azért nem tudnak kilépni onnan, kiszabadulni, és bezárják saját magukat, mert hogy ők ezt így szokták, úgy szokták, amúgy szokták, de egyébként az már nem jó, és nem szolgálja őt, és mégis csinál egy olyan keretrendszert, amiben nem akar újdonságot beengedni, nem akar változtatni, és közben így egy ilyen pici kis réteget, vagy ilyen kis... hoz létre, amiben él, és közben ott így fuldoklik abban az egészben. Teljesen igazad van. Ez ugye minél jobban az agyadban élsz, az agyad egyre jobban elkezd korrodálódni, tehát egyre jobban az agynak a világába leszel benne, és akkor idősebb korban, hát látjuk az idős emberek nagy többségén, hogy ez történik, hogy egyre jobban beszűkülnek a saját agyukba. Fiatalon is ilyen idiótaságokat csinálsz, csak ott még az agyad rugalmasabb. Igen. Tehát, mert az agyad így van fölépítve. De ez nem kell, hogy így legyen. Tehát, hogy nem kell, hogy így legyen. Amikor te nem az agyadhoz ragaszkodsz, akkor fiatal és idős korban is sokkal szabadabb tudsz lenni, és föl tudod ismerni, hogy csak be vagy zárva a saját szabályodba is, és meg fogod érezni akkor, hogy ez téged korlátoz-e, vagy önazonos-e. Tehát, hogy ezt pontosan fogod tudni, hogy mi a különbség egy ilyen szűk program között, meg egy ilyen szűk program között, hogy az egyik az téged rendben van, a másik pedig korlátoz. De ezt érezni fogod magadon, hogy most a saját magadat korlátozod le. Észreveszed magadon, hogy most túl komolyan beleragadtam, túl korlátozom magam. És pontosan szabad tudsz lenni a saját korlátaidban. Akiket mondta, idős emberek nem szabadok a saját korlátaikban. Igen. Mondjuk anyukám az ellenpélda, aki egyébként most idős korára kezdett el kinyílni. Elképesztő egyébként, és hogy ezelőtt nagyon-nagyon benne volt mindenben. És például tavaly előtt karácsonykor volt az, hogy mondtuk neki, hogy figyelj, ne főzzél, kérlek, hanem rendelünk kaját. Tehát itt vagyunk 10 nem tudom hányan. Tehát, hogy igen, ez a korosztálynak ez nehéz, hogy húst ne főzzek karácsonykor. És akkor teljesen kész volt ettől, igen, mondta, hogy legalább egy húslevest hadd csináljunk. Mondtuk, hogy jó, oké, azért amellett nem kell ott állni, és akkor rendeltünk tálakat. És utána kérdeztük tőle, hogy érezte magát, és mondta, hogy hát valójában jól, mert hogy nem fáradt el, és tudott ott lenni. De hogy azért ezt hosszú évek volt, és hogy ő hajnaltól nem tudom meddig csinálta, és utána tényleg csak az volt, hogy azt várta, hogy mindenki menjen el, hogy tudjon pihenni, és hogy ennek semmi értelme nincsen. De hogy igen, ehhez viszont kellett az, hogy ő is nyisson felé, és meg legyen benne. Ez belülről jön, ezt nem lehet tanulni. Igen, ez vagy jön belülről, vagy nem jön belülről. Tehát ezt ugyanígy van nálatok is, hogy minden embernél, hogy vagy jön belülről, vagy nem jön belülről. Így van. Igen. Ja, de jó volt. Ja. Köszönöm szépen. Ez így jó volt, Nóri? Igen. Oké? Meg vagyunk? Oké, meg vagyunk. De ha bennetek marad bármi, akkor írjatok nekünk. Igen. Szóval ne vegyetek komolyan, de vegyetek komolyan, és vegyetek magatokat komolyan, de ne vegyétek magatokat komolyan. Ez a játék lényege. Sziasztok! Sziasztok!